Sziasztok srácok, üdvözöllek benneteket a csatornán. Először is boldog új évet szeretnék nektek kívánni. Remélem nektek egy kicsit jobban indul, mint nekem, mert szilveszter este becsípődött a derekam, és Magdustól már kezdek valamit, ráadásul még pluszban el is kapni, úgyhogy most már mindenem teli van, meg már borostás vagyok, már minden istennyira problémám van. De mindenféleképpen szerettem volna egy ilyen kis rövid újévi videót összehozni, mert idén egy csomó minden változni fog. Eljöttem a munkahelyemről, most már itthon vagyok, tudok a kis dolgaimmal foglalkozni, tudok a kis projektjeimmel foglalkozni, tudok alkatrészeket fejleszteni, sok mindenre sokkal jobban oda fogok tudni figyelni, remélhetőleg az egészségemre is. Egy csomó új dolgot szeretnék csinálni, szeretnék néhány új dolgot indítani, szeretnék befejezni dolgokat, amik folyamatban vannak, majd mindjárt ezekre is szeretnék kitérni. De legelőször is ezt az oltári nagy rumlit, ezt kellene megszüntetni. Nyilván ezzel nem akarlak benneteket terhelni, hogy most mégis azt mutogatni, hogy hogyan pakolászok, de először mindenféleképpen rendet kell rakni. El kell egy csomó mindent pakolni, mert egy csomó mindennel kellene foglalkozni most így gyorsan, hirtelen. Folyamatban van az újfajta tükörtalpamnak a készítése, most a karbont éppen nem tudom megmutatni, mert karbonból lesz az új, és az már egy ilyen, valódi jobb és balkormányos autóhoz fog illeszkedni. Akkor ezzel a kombival már készítettem egy újfajta sárvédőt is, majd ezt is egy kicsit jobban meg fogom mutatni. Ez egy olyan, hívjuk M3 kombi sárvédőnek, vagy M3 Touring sárvédőnek, ami egy szedán vagy Touring fronthoz fog illeszkedni, nem kell hozzá majd az M3 motorháztető és az M3 első lökhárító, meg az M3 fényszórók, hanem a sima Touring és a szedán fényszóróval lesz használható, de ugyanaz a szélessége. Hát nyilván sajnos ez nem fog menni majd a műanyag betét belőle, itt majd egy kicsit alakítani kell a sima dobbetéten, de ettől függetlenül szerintem tök jó lesz, egy elég nagy hézagot lehet vele pótolni. Rendbe kellene szedni a messinget is, mert ennek is van még némi problémája, kell még itt a dobbetéteknél alakítani egy picikét. Ezt igazából már megbeszéltük, hogy a következő gyártástól ez már itt egy kicsit vastagabb peremmel fog készülni, hogy a sima dobbetét be tudjon mögé ugrani. De nem is ez a legnagyobb probléma most, hanem az a legnagyobb probléma, hogy egy kicsit nagy gáznál az autó limp módba ugrik, és bedobja az EML lámpát, letilt, maximum 80-nal tudok vele menni. Inkább megmutatom, jó? Először egy kicsit bemelegítünk. Ott az a sárga csík mutatja alapesetben, ahogy így csökken visszafelé, a piros felé, ahogy melegszik a hűtővíz, de most jelen esetben ez át van kódolva az olajhőfokra, tehát amikor az olajhőfokunk eléri azt a 75-80 fokot körülbelül, akkor fog az utolsó sárga led is kialudni. Ugye látszik, hogy a víz az már körülbelül jó is, ennél nyilván sokkal tovább tart, amíg az olaj be fog melegedni. Borzasztó kényelmesek ezek a rekárülések, de így ezzel a fájós derekammal azért nem annyira. Na, de közben bemelegedett az olaj is. Lehet menni. Nyilván kulturáltan. Közben megjelent az olajkancsó is. Szuper. Na,
minden kutya füle. Ilyenkor, ha újraindítom, akkor minden eltűnik. És ugyanúgy megy tovább. Jó? Úgy. Szuper. Lehet ezzel menni egészen kulturáltan, de onnantól kezdve, hogy nagyon rálépsz a gázra, over. De addig szépen megy kulturáltan, csak valamiért elveszti a jelet. Ez szokott lenni általában a TPS szenzornak a hibája. No, hát ezt kell még orvosolni, meg a légzsák hibát, meg az olajszint jeladó hibát. Na de most már gyerünk haza. Na nézzük, mit mond a gép. Kiválasztjuk a BMW-t. Automatikusan ismerje fel. Olvassuk ki a VIN kódot. Diagnosztizáljunk. Keressük ki a megfelelőt. Drive talán. Oké. Motor. Read codes. Na nézzük. Aha. DME Electric Throttle Set Point Actual Value Deviation. Na hát úgy néz ki, hogy tényleg a TPS szenzorok lesznek a rudasok, vagyis hát valószínű, mert hogyha nem azok, akkor még lehet a folytószelep motor is, vagy valami más probléma, de megvan a két TPS szenzor, kicserélem őket együtt. Egyébként is ajánlott mind a kettőt egyszerre cserélni, mert ha csak az egyiket cseréled ki, akkor utána biztos, hogy rövid időn belül megint elő fog jönni a probléma, és ne vegyél belőle utángyártottat. Általában 10-15 ezer kilométer után biztos megadják magukat. Meg kell venni a gyárit, 50 ezerenként cserélni, aztán happység van. Úgyhogy kicserélem, remélem jó is lesz. De ezt már csak a következő részben tudjuk meg. Hát itt is egy csomó minden vackot el kellene pakolni, fékszettekkel kellene foglalkozni, lámpákat kellene összetenni, meg felújítani. Ez is mind menne a kombiba, hát rengeteg dolog van. De ha már itt tartunk ennél a kombinál, ez a kombi is kapni fog ugyanolyan Carbon Airboxot, mint a Messing, ugyanazt az Öhlins futóművet, mint a Messing. Ő is kap nagy féket, meg mindenféle egyéb finomságokat, úgyhogy ez is egy nagyon izgalmas projektnek ígérkezik. Amit saját magamnak építek, ez a motorja, amit Joci barátommal Angliából hoztunk, és magát az egész autót lábon hoztuk. Egy nagyon izgalmas utazás volt, mind a ketten nagyon élveztük, és egy nagyon jó kis road trip videó született belőle. Ez is fent van a YouTube-on, megtaláljátok a lejátszási listában. Egy gyors tankolás, mielőtt nekivágunk a 2000 kilométeres útnak. A mai napra a terv Londonból a németországi Bruckmühl, ahol egy ismerősünknél fogunk megszállni éjszakára. Ez így összesen kb. 1200 km plusz a vonatozás. Nekivágni 2000 kilométernek egy full ismeretlen autóval, lehet, hogy lerobbanunk félúton, vagy hamarabb, ki tudja. Annyi biztos, hogy érdekes road trip lesz. És hát arra gondoltam, hogy ott is egy kicsit el kéne szaladni, így agyban, és mi lenne, hogyha V8 lenne? Azon filózok, hogy venni kellene egy S62 V50-et, és azt kellene belerakni.
és hát valami úton, módon úgy megcsinálni, mint az N46 M3 CSL V8 koncepciót, mondjuk így, csak kombiban. Úgyhogy a saját M3 Touringommal, amit szeretnék megtartani, annál ez a terv, hogy amit hoztunk kabriót, annak a motorját nem rakom bele a Touringba, hanem egy E39 M5-ből fog motort kapni, és hát ezzel a motorral meg valamit kezdeni kellene, úgyhogy erre meg azt találtam ki, hogy megvan még nekem az üres karosszéria, ami megmaradt a kabrióból, és mi lenne, hogyha visszakerülne bele ez a motor, és épülne belőle valami irgalmatlan szörnyeteg. Még nem tudom, hogy ilyen pálya vagy offroad stílusú, de valamilyen becsövezett vérebet kellene belőle csinálni. Úgyhogy ezt is szeretném az idén elkezdeni. Illetve még a tavaly? Azt hiszem tavaly év elején, vagy tavaly előtt? Hát lehet, hogy még tavaly előtt. Vettem egy E91 320D Touringot, abból pedig egy E91 M3 Touringot kellene csinálni, úgyhogy azt is szeretném az idén elkezdeni, az mindenféleképpen DCT lenne, és ezt szeretném majd mellé állítani a V8-as E46 Touringnak. Nagyon már más nincs, most, hogy elkészült a messing, most már szeretnék néhány eseményre is eljutni, idén itthon is és külföldön is, jó lenne most már használni is, meg egy kicsit kocsikázni is ezekkel az autókkal. És a legfontosabbat igazából még nem is említettem, mert csak most jut eszembe, hogy borzasztóan el vagyok maradva a videóvágásokkal. Mea culpa. Igen, egyedül én tehetek róla. Nagyon sok minden volt, de nem akarok mentegetőzni. Körülbelül több mint 30 epizódnak az anyaga nincsen még jelenleg összevágva, és ebbe benne van az M3 Cabrio, benne van a kombi, benne van a kupé építése. Vettem egy X3-at, ilyen családi, meg trélerezős autónak, annak a javítása, üzembe helyezése, vagy forgalomba helyezése, ilyesmi, az is folyamatban van. Ezt is össze kellene vágni, tehát ilyen 30 plusz, vagy közel 40 epizód van, amit meg kellene vágni. És hát az a terv, hogy idén ezeket mind be kellene pótolni, egészen, nem is tudom mikor hagytam abba. Körülbelül ilyen tavaly szeptember? Tavaly előtt szeptember, bocsánat. Tavaly előtt szeptember körül hagytam abba a videóvágást, és hát azóta csak gyűlik az anyag. Úgyhogy ennek most vége, és elkezdem szépen most már a videókat is összevágni, meg feltöltögetni. Úgyhogy most valószínűnek tartom, ez az egyetlen egy idei fogadalmam, hogy az elmaradt videókat bepótolom nektek. Ha kíváncsiak vagytok ezekre az elmaradt epizódokra, akkor mindenképp iratkozzatok fel a csatornára. Ha tetszett ez a kis újévi beköszönés, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot is. Most már csak egyetlen egy dolog maradt hátra, hogy nekiálljak a takarításnak, meg utána folytassam ezeket az apróságokat. Nektek nagyon jó egészséget és nagyon sok sikert kívánok a 2025-ös évre. Remélem nekem is az lesz, tartsatok velem. Sziasztok!